Szóval, ha már itthon vagyunk kedves édesanyámmal, és elkezdtünk sétálni, akkor megmutatom, hogy milyen egy napom Szentgyörgyön. Plusz megmutatom azokat a helyeket, ahol felnőttem, és ahonnan elindultam. Érdekesség, hogy az iskolám, ahova jártam, az egy, hát jó tempóban 3 perc sétára van tőlünk, egy rosszabb napomon meg 15 percbe, mikor nem akarsz iskolába menni, de igen, és azt is megmutatom nektek, hogy hol tanultam énekelni, meg zongorázni. Itt végeztem el 1-től 12-ig az iskolát. Hát ilyet ne csináljatok, de én nagyon sokszor lógtam. És amikor ellógtam óráról, akkor mindig ide bújtam el. És akkor édesanyám véletlenül is mindig itt sétált el, és te nem órán vagy? Hú, hát lyukas óránk van. Lónál bandáztunk mindig, és jó emlék ide visszajönni. Így hány éves nem voltam itt? Nagyon-nagyon sok. Egy ilyen kis cuccon átmész, és kiérkezel a lóhoz. Ott van a cucli-mucli, mi az? Ott van a Mihály Vitéz szoborkánk. Nem vettem fel, amikor mondta, de jött rögtön. Megérkezett a porosz Mihály Vitéz. Igen, mert... Mutasd meg a... Ja, itt van. Szobrot. Hoppá, hol van? Ott van. De hogy ezt most édesanyám azért mondtam, hogy én nagyon kitörtem a kis székely nyelven Budapesten, és hazajöttem, és kezdett visszajönni a Mihály Vitéz. Onnan átjössz az átjárón, akkor itt mész a park fele. Van egy nagyon szép tér, ott van egy #Sepsi felirat, majd bevágok egy képet, mert én odáig most már nem sétálok. Az is hódziher. Itt azt vettem észre, hogy mióta kiköltöztem Budapestre, azóta megmodernizálódott a város. Igen, szép. Hát igen, csak azt kellett hozzá, hogy elköltözzek. Oda általában föl vannak rakva kis lakatok, tudod, ezt nagy szerelmesek, akik majd úgyis elválnak. Na mindus, édesanyám röhög. Szóval ez a tó. Szép vagy, édesanyám. Te meg kuncu. Nem is vagyok kuncu. Dehogy nem, bele fogom vágni. Azt vágok bele, amit én akarok. Ja, egyébként meg a kínai fele tartunk jelenlegi pillanatban, és azért tartunk a kínai fele, mert vettem egy ilyen műlafufut, és TikTokon meg tudjátok nézni, kibontottam, és fél szemben van. Úgyhogy jó lesz az alatt átmenni. A kínaiba, és elcseréltem. És megkaptam azt, amit akartam. Szóval megérte ide jönni és kicserélni. De ja, most egy kicsit vásárolunk. Aztán megyünk tovább. Mivel meg vagyunk, és megvan a lafufum, így, mivel volt munkahelyem, az itt van fix egy köpésre. Ezért most oda is elmegyünk. Igazából konkrétan ebben az épületben voltunk, és most átjövünk ide. Annyira hőgutta volt, hogy hazajöttünk, és most kedves édesanyám megkértem, hogy csinálja meg a lábujkámon a körmöket, és most ezzel foglalkozunk. Pidos! Az én édesanyám az 20 éve. 25 évet körmözött. Kicsit kijött a formából. Aztán eltelt a nap egy elég hosszú szakasza, és én elfelejtettem folytatni itt a dolgokat. Ja, itt közben az utcát csinálják. Igen, szóval viszont eljutottam arra a pontra, hogy volt főnökeimmel megyek összeülni, iszogatni, és jó érzés, mert ugyanúgy támogatnak mai napig, mint amikor ők engem elengedtek a munkahelyemről. Szóval innen is köszi, hogy vagytok, és szerettek most is. Kap a fülodat.